Miért fáj a Trianon? Valószínűleg mert elvesztettük országunk területének 70%-át, és több millió honfitársunk került egyik napról a másikra a magyar határon kívülre. Nem véletlenül mondják, hogy Magyarország az egyetlen olyan ország, mely önmagával határos. A Trianon egy nagyon hosszú téma, de ez a videó most nem a dolgok miértjéről fog szólni, vagy hogy milyen következményei lettek a trianoni békeszerződés vagy békediktátumnak. Biztos vagyok benne, hogy rengeteg ezzel kapcsolatos tartalom van online. De amiről ez a videó fog szólni, az egy olyan téma, amiről eddig kevés szó esett, és nem hiszem, hogy lenne túl sok hasonló. És ez pedig nem más, mint hogy milyen területi alternatívái lehettek volna a Trianonnak, valamint milyen céljai, követelései voltak az osztrák-magyar monarchiának és a vele ellenséges országoknak. Idén 2025-ben én is ellátogattam a Trianon palotához, ami őszintén szólva kisebb csalódás volt Versailleshoz képest. Versailles egy gyönyörű palota. Megmerném kockáztatni, hogy a világon az egyik legszebb. A nagy Trianon viszont, nos, nem volt sem nagy, sem pedig a legérdekesebb. Minden esetre maradandó élmény volt látni, hogy több mint 100 évvel ezelőtt hol írták alá az összes magyar által ismert diktátumot. No de vissza is az alapsztorihoz. Az első világháború 1914-től 1918-ig tartott. De nézzük meg, hogy milyen céljai voltak az osztrákoknak és a magyaroknak. Nos, a monarchia célja a háborúban nem teljesen egyértelmű. Érdemes elkülöníteni az osztrák és a magyar részét a birodalomnak. Ausztria egyrészről Szerbiát kívánta a lehető leginkább meggyengíteni, a Balkán vezető államai őrzője akart lenni, vagyis befolyásos vezetője. És leginkább be akarta bizonyítani, hogy még mindig egy nagy és erős birodalom. Magyarország ezzel szemben úgy érezte, a legjobb kimaradni a háborúból, és jobb, ha az ország elkerüli a további területi növekedést és az újabb kisebbségek integrálását az országba. A 19. század közepén Nagy-Magyarország fele sem volt magyar. Ezt a 20. század elejére sikerült nagyjából 52%-ra felhozni. Éppen ezért Magyarország tartózkodott attól, hogy a monarchia további szláv vagy román területeket olvasszon a birodalmába. Ezt a térképet még 3 éve csináltam, talán így jobban látszik, hogy a mai Magyarországon kívül mennyi magyar és nem magyar etnikum volt az országban. A mai Horvátország területén minimális volt a magyar kisebbség. A Vajdaság inkább északi részén volt többségben a magyarság, és a Felvidék és Kárpátalja déli részén volt nemzetiségünk többségben. A legtöbb határon túli magyar a Romániához csatolt területeken élt az elvesztett területek közül, és Székelyföldet leszámítva többségük a nagyvárosokban. Fontos hozzátennem, hogy ez egy illusztratív térkép, melyet én csináltam, lehetséges, hogy vannak rajta minimális eltérések. De ha mondjuk visszatérünk a területi változásokhoz, és egy hipotetikusan központi hatalmak által megnyert háborúról beszélünk, akkor valószínűleg az országhoz képest kisebb területek kerültek volna beolvasztásra, mint például Montenegró integrálása, vagy kisebb szerb területek, esetleg a Kárpátok mentén stratégiai pontok és területek, melyek erősebb védelmet biztosítottak volna a jövőben. Emellett Velence és a környéke is a monarchiához csatlakozhatott volna. Itt van egy térkép Európáról az első világháború után, abban az esetben, hogyha a központi hatalmak nyerik a háborút. Persze ez csak egy spekuláció, mert nem tudhatjuk pontosan, mi történt volna, de minél tovább megyünk az alternatív történelmi teóriákban, annál kiszámíthatatlanabbak. Ez pedig ugyanezen szenárió 1936-os verziója, ahol láthatjuk, hogy az osztrák-magyar monarchia különböző államokra tagolódott, melyek továbbra is a birodalom részei, de a közös hadügy, külügy és pénzügyet leszámítva teljes autonómiát, önállóságot élveznek. Hívhatjuk ezen új konfederális államot a Dunai Konföderációnak. Zárójelben megjegyzem, hogy tudom, hogy nem ez volt az eredeti Dunai Konföderációs terv. A konföderáción belül ilyen új állam például Csehország, Galícia vagy Illíria. Persze Magyarország és Ausztria után. De térjünk vissza az első világháború végéhez, az osztrák-magyar monarchiához, a Trianonhoz és a szomszédos országok területi követeléseihez. Olaszország számára legfontosabb követelései a monarchiával szemben Isztria, Dél-Tirol olaszok által lakott területei, Dalmácia és egyben az ahhoz tartozó Adriai szigetek voltak. Azonban az olasz álom győzelem esetén az lett volna, ha megkapják a teljes Adriai tengerpartját a monarchiának, horvát és szlovén régiókkal kiegészülve. Továbbá Dél-Tirol teljes területét, mely részben osztrák-németek által lakott a mai napig, viszont az ottani hegységek tökéletes stratégiai védelmet biztosítanak Olaszországnak. Montenegrónak nem voltak hatalmas területi követelései, maximum önmagához képest. Ezek főleg Hercegovinára és néhány dalmáciai területre vonatkoztak. Ezzel szemben Szerbia sokkal ambiciózusabb volt. A háború kezdetekor csak egész Bosznia megszerzése volt a célja, azonban a háború végére egészen megváltoztak igényeik. Megszületett Jugoszlávia gondolata, melynek célja Szerbia vezetésével egy egyesült délszláv ország létrehozása volt.
A legmerészebb követelések között nem csak Isztria és Ausztria déli részét szerették volna országukba annektálni, hanem a bánság teljes területét, valamint a mai Magyarország déli részét is. Olyan magyar városokra is igényt tartottak, mint Pécs vagy Szeged. Még 1915-ig az Antant szeretett volna a háború után egy erős Magyarországot létrehozni, mely fontos ütközőállam lehetett volna Németország és Oroszország között. Ez nem sokkal később megváltozott. Megszületett Csehszlovákia eszméje, mely felváltotta az előbbi gondolat lehetőségét. Bár Magyarország ellenezte a háború kitörését, és a háború első évében az Antant nem akarta túlzottan meggyengíteni az országot, az idő múltával a későbbi Kisantant nagyon sok területi követelést támasztott Magyarország ellenében. Csehszlovákia felvidéket követelte, Románia Erdélyt, Szerbia pedig a Vajdaságot, Nyugat-Bánságot és Horvátországot. Így az Antant úgy látta jónak, ha ezt a három országot megerősíti, amennyire csak lehet, Magyarország egyébként is vesztes állama a háborúnak, míg a többiek győztesek. És lehet, hogy elveszít egy potenciális szövetségest, de nyer hármat. Na de, a csehek és a szlovákok ezeken a területeken éltek a monarchiában, főként az első világháború idején. Azonban sokkal nagyobb törekvéseik voltak. A csehek igényt tartottak a történelmi cseh területekre, így a Szudéta-vidékre is, ahol a hegységek kifejezetten védhetőek voltak egy külső támadás esetén. A probléma csak az volt, hogy itt főleg németek éltek, szám szerint ezen területen több mint 3 millió. Valamint ezen régióra, melyet végül a lengyelek kaptak meg, de bizonyos számban éltek csehek is a tartományban. A szlovákok ambíciója még ennél is nagyobb volt. Szerették volna a történelmi felvidék teljes részét, mely nem csak a lengyelek által lakott kis területek voltak, de délfelvidéket is, mely szinte teljesen magyarok által volt lakott. Ez főleg azért volt fontos és előnyös számukra, mert fontos vasúti vonalak voltak a régióban, valamint a Duna is természetes védelmi határt nyújtott és hajózási lehetőségeket. Ezen felül még ruténiai területekre is fájt a foguk a felvidéken, valamint teljes Kárpátaljára. Továbbá a nacionalistább eltökélt szlovákok célja volt a három nagy hegység egyesítése és megszerzése. Mind a Tátra, Fátra és Mátra szlovák kézre kerítése. Ez a történelmi három hegység, mely a magyar és szlovák címeren is látható. Az e körüli régiók megszerzése nyomán Magyarország olyan városokat is elvesztett volna, mint Miskolc, Eger, Salgótarján vagy akár Gyöngyös. És persze a Mátrát és Kékestetőt is. Végül Csehszlovákia nem kapta meg ezen régiókat, melyek Lengyelországhoz kerültek, és a Mátra és a mai Északkelet-Magyarország is magyar kézen maradt. De még így is az újonnan létrejött ország elég széttagolt maradt. A háború után a csehek tették ki a lakosság 52%-át, körülbelül 51%-ot. A második legnagyobb nemzetiség a németek voltak 3,2 millió lakossal, és a szlovákok csupán harmadikok voltak 15,7%-kal, és 2,3 millió lakossal. Emellett jelentős magyar népesség is része lett az új országnak, több mint 700 000 fővel, és 550 000 ruténiai vagy ukrán is. Mondhatjuk, hogy egy nem teljesen egységes országról beszélhetünk nemzetiségi viszonylatban. Visszatérve a területi igényekhez érdemes megemlíteni a csehszlovák-jugoszláv koridor ötletét, melyet a két ország szeretett volna megvalósítani. Célja az volt, hogy a csehszlovákok és a délszlávok határosak legyenek egymással, és ezáltal stratégiai összeköttetés legyen a két ország között. A következő szereplő nem más, mint Románia, mely nagyobb területet szakított ki Magyarországból, mint ami ma Magyarország. Erdély, Körösvidék, Máramaros, Kelet-Bánság mind Romániához került, emellett az osztrák Galíciától megszerezte Bukovinát. A legszélsőségesebb román ambíciók kiterjedtek a Tiszántúra és a Nyugat-Bánságra is, mely következtében a mai második legnagyobb magyar városunk Debrecen ma Románia része lenne. Zárójelben megjegyzem, hogy a románok végül megszerezték az első világháború után Besszarábiát is, és így nézett volna ki Nagy Románia, mely a románok legnagyobb álma volt, s melyre néhányan ma úgy néznek, mint mi ma Nagy-Magyarországra. Ezen a képen pedig egy teljes Antant győzelmet láthatunk, melyen minden egyes győztes ország megkapta az összes területi követelését a monarchiával szemben. Sajnos a békediktátumba sem Magyarországnak, sem Ausztriának nem volt beleszólása. De lehetőségeik szerint a magyarok ezeket a régiókat tartották volna meg leginkább a háború után, az osztrákok pedig ezeket. Persze nyilván mindkét ország a birodalom minden részét megtartotta volna lehetősége szerint, de ez a kép már a vereség elfogadását, a beletörődést és az ezt követő stratégiai törekvéseket szimbolizálja. A második világháború előtt és alatt Magyarország visszakapta a felvidék déli részét, Kárpátalját, Észak-Erdélyt, a Vajdaságot és egyéb Jugoszláviához csatolt területeket. Teljes revízióra nem volt azonban lehetőség.
Valamint az osztrák festő tudta, hogy tartsa sakban a közép- és kelet-európai országokat, és fordítsa az ellentéteiket saját hasznára. A kérdéses területeket megosztotta, hogy később zsarolás vagy motivációs tényezők legyenek. Például Románia és Magyarország is motivált volt a Szovjetunió elleni harcban, mert hogyha Magyarország megtagadta volna a harcot, esetlegesen a románok visszakapták volna Észak-Erdélyt. Ha viszont Magyarország teljesített volna jobban, és a románok nem indítanak háborút a szovjetek ellen, vagy nem tesznek bele kellő segítséget, akkor a magyarok visszakaphatták volna Dél-Erdélyt is. Így mindkét közepes méretű állam abban volt érdekelt, hogy a lehető legjobban teljesítsen a németek oldalán. Ugyanez volt a helyzet a szlovákoknál is, jobb teljesítmény után visszakaphatták volna a magyaroktól a délfelvidéket, de ha ellenszegülnek az osztrák festő akaratának, Magyarország teljes fennhatóságot nyerhetett volna felettük. Továbbá ott volt Nyugat-Bánság is, melyet a magyarok, románok és a szerbek is saját országuk részeként szerettek volna tudni. Azonban a németek ezt a területet katonai megszállás alá vonták, és szintén motivációs alap lehetett jutalomként a legjobban teljesítő szövetséges javára. Esetleg lehetett volna még az első világháború előtt még létrehozni egy Svájc-szerű Nagy-Magyarországot, ahol az etnikumok, régiók reprezentálva vannak, de mégis egy országon belül maradva. Magyarország kijöhetett volna sokkal kevesebb veszteséggel is a háborúból. De sajnos a történelemnek más tervei voltak. Ha szeretnél még hasonló tartalmakat látni, hatalmas segítség lenne, hogyha tudnál támogatni egy like és feliratkozással. Ha még nem láttad, akkor nézd meg ezt a videómat is, ami most felvillant. Köszönöm, hogy végignézted a videót, sziasztok!